Szegres Csárdi Antal az NMP képviselő interpellációt nyújtott be az energiügyi miniszterhez. Miért nem támogatja a kormányzati oldal az akkumulátorgyártás szabályozási környezetének felülvizsgálatát és szigorítását? Önnél a szó. Köszönöm szépen a szót. Tisztelt államtitkár asszony! Az Országgyűlés Fenntartható Fejlődés Bizottságának legutóbbi ülésén előterjesztőként ismertettem az LMP Magyarország Zöld Pártjának határozati javaslatait, amelyek az akkumulátorgyártási környezeti kockázatainak minimalizálására vonatkoztak. A bizottság kormánypárti tagjai sajnos ismét a nagyvállalati érdekeket képviselték a magyar emberek egészséges környezetének védelme helyett. A Fidesz részéről Bencsik János, Erdős Norbert becsorzsolt, Varga Gábor, míg a KDNP képviseletében Harag Péter ismét nemet mondott az akkumulátorgyárakra kiszabható szankciók szigorítására, a monitoring rendszerek kötelező felállítására, a magzatkárosító NMP oldószer használatának szigorúbb szabályozására és az akkumulátorgyártás szabályozási környezetének felülvizsgálatára és szigorítására. Ezzel megakadályozták, hogy ezek a fajsúlyos kérdések az országgyűlés elé kerülhessenek. A bizottság ülése Harag Péter hozzá is szólt a vitához, szakmai észrevételek helyett azonban csak fejmosást kaptam, amiért nehezményeztem, hogy a kormánypárti tagok indoklás nélkül gyakorlatilag egy szót se szólva szavazzák le a környezetszennyező akkumulátorgyárak megfékezésére tett javaslatainkat. Harag képviselő úr persze kihangsúlyozta, hogy fent kell tartanunk az egyensúlyt a teremtett világunk védelme és a versenyképesség között. Jelezte, hogy még egyet is értene a javaslatok tartalmával, de szerinte politikai kérdés járunk az ügyből, ezért nemmel fog szavazni. Vagyis a kormánypárti képviselők szerint politikai ügy a magzatkárosító NMP oldószerrel szennyezett levegő és talajvíz, vagy a mérgezéses kockázatoknak kitett dolgozók ezrei, ugyanúgy, mint a gyárok közelében fellépő zajszennyezés. Nagyon örülnék, ha a kormánypárti képviselők ezt az álláspontjukat a gödi, debreceni, komáromi, iváncsai, fóti, tatai, szigetszentmiklósi, bátonyterenyei lakosok szemébe is elmondanák. Az LMP Magyarország Zöld Pártja számára a magyar emberek egészségének és a természeti kincseink védelmé prioritás. Talán abban egyetérthetünk, hogy ez nem pártpolitikai kérdés, ez közös nemzeti érdekünk. Tisztelt államtitkár asszony, ha javaslataink tartalmilag támogathatók, még Harag képviselő úr szerint is, számíthatunk-e arra, hogy a minisztériumban megvalósítják ezeket, és végre érdemi lépéseket tesznek az akkumulátorgyárok közelében élő emberek egészségének és biztonságának védelme ügyében? Számíthatunk-e rá, hogy a kormány és az itt ülő kormánypárti képviselők végre a magyar emberek oldalára állnak a nagyvállalati érdekekkel szemben? Várom megtisztelő válaszát. Köszönöm, képviselő úr. Tisztelt országgyűlés, megadom a szót Koncz Zsófia miniszterhelyettes asszonynak. Parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselő úr. Azokat a kijelentéseit, miszerint a kormánypárti képviselők nem a magyar emberek és az egészséges környezet szempontjait képviselnék, mindenféle szempontból határozottan vissza kell utasítanom. Az ön által említett bizottsági ülés kapcsán azért hadd jegyezzek meg valamit. Harag Péter képviselő úr mindig példás udvariassággal szól hozzá vitákhoz, ezért nagyon nehezen tudom elképzelni azt, hogy fejmosást kapott volna tőle, azzal viszont abszolút mértékben egyetértek, hogy önök politikai kérdést csináltak ezekből az ügyekből, fő céljuk a politikai hangulatkeltés és a rövidtávú politikai haszonszerzés. A magyar gazdaság jövője a zöld energia, ön is tudja, hogy a zöld energiát meg kell termelni és valahogy el kell tárolni, beruházásokra van ehhez szükség. A beruházások kapcsán pedig változatlan a kormány álláspontja, hogy a szigorú környezetvédelmi és biztonsági szempontokat figyelembe kell venni, be kell tartani, a kormányhivataloknak minden lehetséges jogi eszközzel fel kell lépni. Éppen a képviselő úr által is említett bátonyterenyei üzem kapcsán az illetékes kormányhivatal szigorúan és határozottan járt el, az üzem működését felfüggesztették. Tisztelt képviselő úr, korábban önök követelték a leghangosabban a zöld átállás felgyorsítását. Két idézetet mondjak el, most engedje meg nekem. A 2018-as miniszterelnök jelöltjük, Szél Bernadett, ezt mondta 2017-ben. A
lehet más a politika, az elektromos autók, a megújuló energia, a zöld fordulat, az okos eszközök és az okos városok korszakának nyerteseivé akarja tenni a magyar embereket. Smuk Erzsébet, az LMP jelenlegi társelnöke pedig 2018-ban így vélekedett. Az elektromos autózás megállíthatatlanul terjed, és a várakozások szerint 10 éven belül a globális autóértékesítés 20-25%-át adja majd. Ehhez képest mi mit teszünk? Bezárjuk magunkat a múlt struktúrájába. És lehet hallani a friss híreket, biztos képviselő úr is olvasta, hogy például nem gyárt többé belső égésű motort Németországban a BMW. A BMW is gőzerővel készül az elektromos átállásra, és ehhez át kell alakítania a termelést. Emiatt nemrég leállítottak egy olyan egységet a legnagyobb gyárukban, Münchenben, ami eddig a belső égésű motorok előállításával foglalkozott. Ennek a műfajnak most ott vége, hamarosan az elektromos hajtásláncok veszik át a hatalmat a sorokon. Egyértelmű, hogy a hazánk számára oly fontos autóiparban zajló technológiai váltásban mindenféle szempontból részt kell venni, a kormány éppen azon dolgozik, hogy az új technológiai korszak nyertesévé tegye a magyar embereket. A múlt struktúráiba bezárkózás helyett, amit ugye önök kértek rajtunk számon annak idején, Magyarország a legmodernebb technológiák alkalmazásával az új korszak nyertese lehet. Erre mi az önök válasza, bár önök zöld pártként határozzák meg magukat, más sem csinálnak, mint folyamatosan támadják a kormányt, amikor bármilyen lépést teszünk a zöld átállás és hazánk klímavédelmi céljainak elérése érdekében, mert azért arról is fontos beszélni, hogy bizony nagyon komoly klímapolitikai célkitűzéseink vannak, és 2050-re szeretnénk elérni a karbonsemlegességet, és bizony ezen a téren is komoly előrelépéseket tervezünk. Úgyhogy csak szeretném ismételten megerősíteni, hogy Magyarországon világos és tiszta szabályok vannak, ezt mindenkinek be kell tartani, minden üzemnek, gyárnak be kell tartani, az előkészítés és a működés fázisában is, természetesen az építkezés során is, úgyhogy kérem képviselő urat, hogy ebben támogassa a magyar kormány. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm miniszteretes asszony válaszát. Megkérdezem, képviselőt elfogadja a választ, önni a szó. Mert még maga visszautasítja azt, hogy a Fidesz-KDNP szövetség nem a nagy, illetve a nagyvállalati érdekeket képvisel, addig ön mondhat szép szavakat zöld átállásról, de jelen pillanatban az NMP oldószer megtalálható a Göt környéki földekben, a talajvízben. Ezzel szemben gyakorlatilag minden hétre jut egy olyan baleset, egy olyan működési zavar valamelyik akkumulátorgyárban, ami súlyosan veszélyezteti az ott dolgozóknak az egészségét. És ha már nemzetközi példákat hoztunk, akkor szeretném megemlíteni államtitkár asszonynak, hogy Berlinben egy hete sincs tiltakoztak ezrek azért, mert az ottani akkumulátorgyár súlyosan terheli az ottani környezetet, és önök jelen pillanatban azt képviselik, hogy a német, a francia állampolgárok verhessék a mellüket, hogy ők mekkora zöldek, csak ennek az árát a magyar állampolgárokkal fizettetik meg. Államtitkár asszony, ezért nem elfogadható az ön válasza. Köszönöm, képviselő. Tisztelt